Sziasztok srácok, és a mai videóban a One Chest Challenge-et próbálni, és az a cél, hogy hát egy top 10-et érjünk el vele, legalább. És egy 5 killnek is örülnék. Ugye ez a One Chest Challenge ez arról szól, hogy amikor találunk egy ládát, ezt kinyitunk, és vannak a tárgyait vagy kutyait használhatunk. Viszont rotatárgyat, illetve healingeket azt és azért ide ugrok, mert van egy jó valahol így, aha, gatch, ezt arra ezt most látom, nem most vettem észre, de simán lehet az esély, hogy gatch-eztek kapni. SMG ez az! Jó, király, van SMG-nk, és most megpróbáljuk a legtöbbet kihozni ebből a lootoutból. És nyilván materiált is hozhatunk, csak már itt le is daráltunk. Hozta nekünk a nyersanyagot. Nem tudom, mit gondolt Sotival. Ó, ez a Superman. Haló. Azt hagyjuk. Valamerre arra felelőnek. Kéne amúgy vele. Szóval... Ja, igenis. Healingeket is ugye használ. Az a kill switch revolver, ha nyitnék itt olyat, hogy basszus ott volna, akkor az nagyon véletlen. Az a baj, hogy Sotit hallok. Vesz. Az a baj, hogy itt Sotit hallottam valahol. Na, ott az emberünk. Aha, jó, ezt hagyjuk, ezt elintézzük. Aha, mondjuk nem így, de... Reload. Jó, király. Szétlőttük. Hát kit? Jó. Igazából nem nagyon kapunk sokat érted. Á, ide is jön ez. Nézzétek, jó, vissza-vissza. Remélem ammót kapok belőle. SMG ammót. Meg valami boom, a healing-es boom, mert ez jó, az a legjobb szerintem. Most jelen pillanatban a játékban, ez meg. Oké. Na, akkor visszamegyünk ide. Supernova Akadémiára. És itt hol van ez a chest? Itt alatta. What? Ja nem! Itt tudok megtenni. Enemy valahol. Fönt, lent, hol van? Mindegy, menjünk high groundra, azt itt. Gondoltam, hogy bejelöl. Az baj, ott van. Szerintem láttam. Ott van fönt valahol. És én most futok. Menekülés. Ne lőjön el, nem szeretném. Itt nem tudom, hogy lehet-e. Killa SMG-t kap. És szkóposat. Aha, ott szkennelget valahol. Ott van. Jó, akkor abból most én kimaradok szerintem, mert... Aha, nem maradunk ki, akkor megyünk vissza mi is, csak hogy mi is lássuk valamit legalább. Nem tudom mikor kéne egy... Aha, nem, az nem az. Hol az emberünk? Nincs itt. Jól van. Addig amíg nem lőnek, addig biztos szép. Sőt, le akarom vadászni amúgy, mert ő egy jó játékosnak. Csak odáig is elment. Aha! Ja, de nem az ilyen. Azt nem.
mellette valaki, de nem. Úgyhogy akkor most óvatosan el. Hol a kör között? Erre, úgyhogy teljesen másik irány. Kéne szerezni egy autót. Úgy ember egyenlőre nincsen. Addig jó. Hát igazából nem jó, de... Hopp, más. Egyébként kommentbe leírhatjátok, hogy milyen challenge-eket csináljak még. Illetve azt is, hogyha... Hát igen. Illetve, hogyha tetszenek a videóim, akkor like és feliratkozás, ezt nagyon megköszönöm. Na, menni kell harcolni, csak szerzek egy járgányt valahogy. Ott. Na, király, mehetünk harcolni. Amint meglátom lépéseket, vagy harcot, azonnal. Aha, engem nem most éppen. Azt hittem. Túl személy. Aha, lega esett. Lehet... Honnan szerzett ő Rocket Launcher-t? Lehet venni, vagy találni Rocket Launcher-t a játékban. Ez mondjuk veszélyes. Na, bemegyünk az étre. És kéne szerezni. Ez lehet nem vállalom, de. És hogy ott van bent. Akkor szkárnálunk egyet. What? Color, az melyik? Surf. Ezt tudtátok, hogyha ezt a köpenyt meg egy kesztyűt a kezetekben, vagy az inventorba vesztek egyszerre, akkor egy új tárgya alakul, amit igazából mind a kettőt tudod használni, és 2 slotot foglal, úgyhogy nem teljesen értem. Miért a legjobb ezt? Egy, tehát... Kettőzet. És láttam, hogy ott van egy harmadik, csak kell az ammó. Wait. Reload. Na már most miért nem szkópol be? Na, menjünk már rá, hát nehogy már elrakjon egy... Meghalt az az. Nem szkópol be, haló? Beragad? Ja, így jó, király. De... Akkor az ellenfelét kell sem gézik. Jobb sem gésik, és elviszi az autót. Hát de jó. Jó, kicsi lesz. Jó, kifogyott, most kell lőni. Nem, mert ez a is jó. Ja. Neki Search Fire-re van.
mivel SMG-zett, az biztos, hogy az. És fölmegyünk levegőbe. Hát az, hogy az nem jött vissza. Na mindegy, föl akartam. Nagy jön rám. Jön rám a... Ez egyik ember jön. Jó, go föl. Föntről lelövöm. Ide már! Légy föntről le kell lőni őket. Addig jó, még fight van. Azaz, micsoda? Ott, hogy lő? Haló. Az kicsit. Jajjaj. Mitől töltődik nekem a shieldem? Melyik? Volt lépés. Jó, hát nem találtam el sem. Jó, föladta szerintem a harcot rendesen, de... Ja, és a Stormka... Ja, hogy megmutatja... Értem. Na. Szóval... Arra az emberre rámegyek most. Azt én nem vagyok. Ugye ezzel nincs, remélem. Hold nincs. Hát ez nincs. Autózik, ajaj. Ez problémás. Az autós. Ott külben van. Itt is van valaki. Értem. Csillász. Minek lövök? Itt egy... Valahol itt mellettem. Ezt gyors szkenneljük, beszkennáld. Kösz. Az ott meghal. Jó, király. Hát nem volt egy FNCS bajnokos csávó. Ez komolyan itt megy el alattam. Na gyere! Gyere barátom! Hol van? Ez merre ment? Aha. 220 kapott. 14... Jó, kapja. Kilőttem a kerekét, vajon már nem tudom, de megyek utána autóval. Ez az valahol harcolnak is. Meg kell győzni és meg kell nyerni a meccset. Medálos is itt van. Nem ő harcol, de itt harcol. Lőjed! Jó, nyugi. Tartok másik. Az már rég levám. Hopp, aha. Na, ő meg a medálos. Az biztos. Az 1/1 a medálos. De egy fölnézünk oda. Azért azt nem... Jó, hogy itt is egy ennek. Nem ő a medálos. Elnézést. Aha, ezt érdekesen nézett ki. Ő a medálos itt. Hol van? Itt van. Nem. Biztos, hogy nem ember. Nem fogok kikapni egy NPC-től. Tudom, hogy nem. Nem! Mi? Nem rakott falat. Nem rakott falat. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek. Ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!